Ezekkel az érztálakkal évezredes hangok szólalnak meg. A frekvenciák megnyugtatják és ellazítják a jelenlévőket. Jótékony hatásuk kortalan, ugyanúgy hatnak a kicsikre és nagyokra egyaránt. Faragó Márta gyerekeknek és csecsemőknek tart hangfoglalkozásokat. A 11 hónapos Balázs érdeklődve szemléli a még sosem hallott búgást, miközben édesanyja és édesapja közelségében biztonságban érzi magát. A kisebb és nagyobb tálak hangjai egymást követik az alig 1 éves Zsófi esetében is. A kisbabáknak feltétlenül szükségük van a szülői jelenlétre, mert így a rezgések nyugtató hatása az egész családra kihathat. Mindennapos tapasztalat ugyan, de sokszor talán magunk sem vesszük észre, hogy a kellemes hangok egész testünket megnyugtatják, míg a kellemetlen zörejek hosszú távon zaklatottá tesznek. Faragó Márta az ilyen hangfoglalkozások jótékony hatását a víz jelenlétével magyarázza. A víz ugyanis az a közeg, amely szervezetünkben az információkat közvetíti, ezek pedig a különböző intenzitású hangokkal befolyásolhatók. A testünk 2/3 kitevő víz a jótékony hatású rezgéseknek köszönhetően szinte átmasszírozza a sejtjeinket. Az egyes tálak különböző frekvencián hatnak. Számos kutatás igazolja, hogy például a 4 és 8 Hz közötti hangok gyógyító folyamatokat indíthatnak be, míg a 8 és 12 Hz közöttiek ellazítanak. Az óvodásoknak tartott órán kiemelkedő jelentősége van a csoportos játéknak is, a csengő bongó tárgyak ugyanis lekötik a figyelmüket. A túlmozgásos, hiperaktív vagy éppen a visszahúzódó gyerekek egyaránt aktív részeseivé válnak a foglalkozásnak. A beilleszkedési problémák idővel sokkal kisebbek lehetnek. A hangterápia a gyerekeknél és a felnőtteknél egyaránt hat. Fontos azonban tudni, a megszólaltatott hangok nem változtatják meg automatikusan az ember életét, ahhoz ennél többre lesz szükség. A hangterápia a természettel harmóniában élő népek egyik ősi gyógymódja. A kezelések segítséget nyújthatnak a harmónia megtapasztalásához, felerősíthetik a szervezet öngyógyító képességét és energiát gyűjthetnek a hétköznapi feladatokra.